Az óvodai és kisiskolás korosztály számára a tanulási környezet nem csupán fizikai tér, hanem a fejlődés és tanulás aktív résztvevője. De hogyan integrálható az épített környezet a mindennapi pedagógiai gyakorlatba? Milyen szerepet játszanak a tanulási környezetek a vizuális nevelésben, és miként formálhatják a gyerekek környezettudatos gondolkodását? Mai adásunkban Pataki Gabriella, Skalicki Judit és Rekvényi Viola, az ELTE tanító és óvóképző kar oktatóinak segítségével bemutatjuk, hogyan válhat az épített környezet az oktatás és nevelés kulcsfontosságú eszközévé. De még mielőtt megismeritek őket, ne felejtsetek el feliratkozni a Csomó.pont podcast csatornára és az értesítésekre is, YouTube-on, Spotify-on és Apple Podcaston, valamint keressétek a Csomó.pont podcast Facebook oldalát is, friss hírekért és szakmai cikkekért. Csomópont. Magyarország első tudásmenedzsment podcastje. Egy hely a tudásról és a tudásmenedzsmentről, ahol eredeti emberek, inspiráló gondolatok, lebilincselő közösségi és vállalati történetek, gondosan illesztett vonalak és egy csípett közgondolkodást találkoznak. Farkas Bertalan Péter műsora. Gabriella, Judit, Viola, köszöntelek titeket a stúdióban. Sziasztok! Sziasztok! Kezdjük is azzal, hogy hogyan is jutottunk el ebbe a stúdióba. 2023. szeptember 23-a van, képzeljétek el. Mi történt akkor, emlékeztek? Tihanyban voltunk. Pontosan. A tihanyi művésztelepen egy esős, őszi, picit kellemetlen, hideg vagy hűvös napon egy építészetpedagógiai konferencián jártunk, ahol egy szuper inspiráló előadást hallhattunk tőletek, ott álltatok előttünk. Ott arról volt szó, hogy a vizuális nevelés és a gyerekek ideális tanulási környezeteivel kapcsolatosan milyen kutatásokat végeztetek, és milyen kutatásokat végeztek mások. Én akkor határoztam el, hogy egyszer mi fogunk beszélgetni alaposan, és abban is nagyon bíztam, hogy egyszer ez egy felvételen fog megtörténni. Úgyhogy mi így ismerkedtünk össze nagyjából, viszont én azt szeretném egy picit megtudni, hogy ti hogyan ismerkedtetek össze. Nem baj, hogyha ellent mondtok egymásnak egyébként, ez előfordulhat. Tehát nem baj, hogyha a percepciók eltérőek. És hogy a vizuális nevelés és az építészet pedagógiai világába hogyan érkeztetek meg. Én megpróbáltam most már itt fejben lepörgetni az évszámokat, hogy valami adattal szolgálhassunk. Még nem évtizedek, de most már elég hosszúnak nevezhető az idő, ahol mióta Gabriellát ismerem. Először Gabriellát ismertem meg, méghozzá úgy, hogy én akkor a Budapesti Műszaki Egyetem építészmérnöki doktori iskolájába jártam, ahol a témám az épített környezeti nevelés volt, építészet gyerekeknek. Nagyon hamar, amint elkezdtem a doktori kutatásomat, kiderült, hogy nekem szükségem lesz az építészet mellett pedagógiai ismeretekre is, amivel nyilván nem rendelkeztem, mint építészmérnök, ezért kutatni kezdtem, hogy hova fordulhatnék, kihez fordulhatnék, és az az igazság, hogy valahogy minden nyíl egy irányba mutatott, bárkit kérdeztem, mindig azt mondták, hogy keresem meg a Pataki Gabriellát az ELTE-n, és akkor gondoltam, hogy megkeresem. Valahogy a dolgok egész gyorsan odafejlődtek, és a Viola pedig az egyetemen kapcsolódott hozzánk egy pár évvel később, és valahogy azonnal így bepattant ez a 3-as puzzle, és azóta tényleg így 3-asban járunk, dolgozunk, gondolkodunk, alkotunk, tervezünk, szervezünk. Azt hiszem. Kiegészítenétek-e valamivel? Hát talán azt érdemes még elmondani, hogy 2 szálon futott a cselekmény, hogyha mi 3-unk szakmai összekapcsolódását nézzük. Az egyik az nagyon erősen kapcsolódik a Kultúraktív Egyesülethez, ahol mind a 3-an valamilyen módon bekapcsolódtunk a közös munkába, és onnan eredhet egyáltalán az, hogy hallottunk egymásról. A Judit nagyon pontosan leírta a mi összekapcsolódásunkat, a Violával a szakmai kapcsolódásunk, ami a Judittal a 3-unk szakmai kapcsolódását jelenti, az pillanat volt, amikor a Covid elején nagyon nehéz helyzetbe került az egyetemen a tanszék, és nem tudtunk megfelelő szakembereket kiállítani a tanárképzésben, és akkor a Viola azt mondta, hogy ő jön és segít, és kihúzott bennünket egy nagyon nehéz helyzetből.
ami aztán segített abban, hogy ott a kollégákkal is össze tudjon kapcsolódni. És aztán volt még egy nagyon fontos dolog, hogy a Kultúraktívban írtunk egy könyvet, aminek a Viola lett az illusztrátora, és ugyanabban az évben te még egyetemista voltál valahol, amikor már egy épített környezeti nevelés kutatásban részt vettél, de majd erről biztos beszélsz te, és akkor én ezeket a szálakat látom így a szakmai szálakban. Igen, ez a könyv ez 2016-ban született meg, és én voltam, az véletlenül? Dehogy itt van nem. nálam az a címe, hogy épített környezeti nevelés az óvodában, és még lesz róla szó. Igen, így van. Ebben a könyvben én készítettem a rajzokat és az illusztrációkat. Ami gyönyörűen kell. Köszönöm szépen. És ez volt nekem az első szakmai kapcsolatom a tanszékkel, és aztán, amikor pedig a Covid elején, ahogy említetted, elkezdtem én is aktívan részt venni a tanításban, nagyon hamar egyértelművé vált ez a szakmai harmónia, ami közöttünk van. Olyannyira, hogy amikor elkezdtem most a doktori kutatásomat szeptemberben a neveléstudományi doktoriskolában a PPK-n, már az én témám is az oktatási terek köré épült fel. Gabriella, egyetemi docensként vezeted az ELTE tanító és óvóképző karának vizuális tanszékét. Jól gondolom, hogy te akkor a vizuális nevelés irányából indultál az építészetpedagógia és az épített környezeti nevelés irányába. Nálad ez hogyan kapcsolódik össze ez a két dolog? Lehet arról beszélni, hogyha a vizuális nevelési tanszéken vagyunk, akkor nekünk egy csőlátásunk kell, hogy legyen, és mindent a vizuális nevelés szempontjából kell megvizsgálnunk, de úgy is lehet közelíteni a kérdéshez, hogy a vizuális nevelés az a fókusz a személyes útkeresésünkben, amit a világ mindenféle bajára való gyógyírek felkutatásában próbálunk bejárni. Szóval ebben a személyes útkeresésben mennyire tudunk a vizuális neveléssel összekapcsolni különböző területeket éppen annak szolgálatában, amilyen problémákat látunk. Most lehet, hogy ebbe belebonyolódtam. Egy picit, ha gyakorlatban megfogalmazod, vagy hogy picit közelebb hozod a hallgatókhoz, hogy ez mit jelent? Én azt látom, amióta az eszemet tudom, hogy állandóan fordulnak a dolgok, és mindig egyre dinamikusabban változnak körülöttünk. Az utóbbi években már arról is beszélünk, hogy az egyetlen állandó dolog az a változás, és állandóan próbálok fogást találni azokon a nehézségeken, amik kiváltódnak ezekbe a helyzetekbe. Ezeknek a változásoknak a következtében. És folyton úton vagyok, úgy érzem, és folyton keresek valami megoldást ezekre a bajokra. És amikor az a probléma, hogy az óvóképzős hallgatók sablonokban gondolkodnak, és kifestőkönyveket nézegetnek, és azokat viszik be gondosan fénymásolva az óvodásoknak, akkor azt keresem, hogy lehet, anélkül, hogy megmondanám nekik, hogy szerintem ezt ne így csinálják, hogy lehetne a szemléletükön csavarintani egyet valamilyen módon, és akkor erre 21-22 évvel ezelőtt azt találtam ki, hogyha mi megtanítanánk őket a kortárs képzőművészetnek a sajátosságaira, hogyha megismertetnénk őket azzal, hogy a ma problémáival hogyan lehet a művészet nyelvén valahogy fogást találni, vagy elbánni, vagy hogyan lehet viszonyulni ezekhez a minket napi szinten érintő helyzetekhez, akkor lehet, hogy lennének más válaszaik is, mint a sablonok. És akkor azt láttam, hogy ez egy hosszú út, amin együtt lehet menni a hallgatókkal, de ennek van értelme. És az, aki tud kapcsolódni ehhez a helyzethez, annak más ötletei is lesznek. A következő ilyen dolog pedig az volt, amikor azt láttam, hogy rengeteg óvóképzős hallgatót képeztünk, akkor azok az évek voltak, amikor ez nagyon jól ment Magyarországon, akkor azt láttam, hogy már viszonylag biztos talajon mozgunk azzal, hogy mit kellene tanítani nekik, vagy hogyan kellene tanítani őket, de egyre jobban kezdett el zavarni az, hogy az, ahol tanítjuk őket, és ahova a gyerekek közébe mennek, az nincs kitalálva.
és egyszer csak a sok úton levésben, fizikailag is, Észak-Németországban voltam egy meghívással a Flensburgi Egyetemen, és találkoztam Silke Edelhoffal, aki ennek az épített környezeti nevelésnek, ami Németországban is egy nagyon új, de alapvetően onnan induló kutatási terület, egy nagyon fontos képviselője volt. A vele való beszélgetésen keresztül éreztem azt, hogy ez egy következő terület, amivel érdemes lenne megint valamilyen nehézségeket kikerülni, vagy ahova át lehetne csatornázni azt az erőt, ami felszabadult attól, hogy már bizonyos dolgok jól mentek. Judit, te építészként végeztél, ahogy már mesélted. Igen. Mi ragadott meg a pedagógiában? És hogyan kötötted össze annyira, hogy még a doktori éveidet is erre szántad? Azt hiszem, hogy nagyon jól tudok a Gabriella történetére hangolódva válaszolni, hogy szerintem, amikor a Gabriellának voltak ezek az útkereső évei, és amikor végül a Flensburgi Egyetemen rá találhatott személyesen is Silke Edelhoffra, akkoriban lehetett az, amikor én építészként már a saját egyetemi képzésem alatt, és aztán a végzés utáni pár évben is azzal szembesültem, hogy milyen nagy eltérés van abban, hogy építészként én hogy gondolkodok az épített környezetről, és hogy gondolkodik a társadalom nem építész része. Hogy ez egy ilyen hatalmas ellentmondás, mind értékítéletben, mind tudásban, információban, és én meg azokra a folyamatokra találtam rá, hogy azért ez változóban volt. Én az urbanisztika tanszéken végeztem, utána ott kezdtem el tanítani, és akkoriban már jöttek ezek az új hozzáállások a környezethez, hogy a jövő városa, az intelligens város, a fenntartható város, és jött a közösségi tervezés is, mint egy gondolat, és akkor ez annyira adta magát, hogy akarunk közösségi tervezésről, meg a társadalom bevonásáról beszélgetni, ha a társadalom nem tudja, hogy mibe kéne bevonódnia, hogyha nincs információjuk arról, mibe kéne dönteniük, szavazniuk, megmondaniuk a véleményüket, igényeiket, és ezzel párhuzamosan a saját tanítási tapasztalataim is abba az irányba tereltek, hogy hát hiszen egy csomó dolog, amiről mondjuk én az első éves hallgatóknak mesélek, egy csomó dologról sokkal szélesebb társadalmi körben kéne beszélgetnünk, és nem csak az építészhallgatóknak, mert ezek az információk, tudások, ismeretek, ezek gyakorlatilag bármely térhasználó számára fontosak lehetnek, és ekkor kezdtem el első körben gyerekekkel foglalkozni, épített környezeti nevelés témájú gyermektáborokban vettem részt, ez volt az első ilyen akció, hogy az épített környezeti nevelésbe így tevőlegesen is beszálltam, ezzel párhuzamosan kezdtem el a doktori iskolát, és hát én a másik oldalról közelítettem, hogy én építészként hogy tudok a nem építészekhez építészeti információt eljuttatni, és aztán itt is évek teltek el, amíg arra jutottam, hogy nem elég hatékony, vagy nem elég az, hogyha én 25-30-50-100 gyerekhez kapcsolódni tudok, hiszen nem vagyok velük annyit, nem vagyok velük napi szinten. Rövid az, amikor mondjuk egy nyári táborban találkozunk, vagy egy hétvégi eseményen, vagy fesztiválok keretében, és azt már említettem, hogy Gabriellával összekapcsolódtam, mint a doktori kutatásom szakmai segítője, és innentől kezdve egyértelmű volt, hogy hát a pedagógusok fele kéne ezt a sok információt első körben átadni, nekik kéne, és őket lehetne ezzel segíteni. És hát ez a nyitottság, ami akkor pont Gabriellában ott volt, hogy erre már ő abszolút tetrekészen nyitva állt. Az ELTE-n már voltak épített környezetnevelési témájú előadások, pont a Kulturaktív Egyesülettel történő együttműködésben. Nekem már nyitott kapukon kellett csak besétálni. Az jó, hogy így érezted. Abszolút támogató és nyitott volt, abszolút. Viola, te egy nagyon-nagyon határozott irányból érkeztél, ami művészet, alkotás, interakció, design, és majd még mesélj, hogy pontosan honnan. Hogy érkeztél, és mi vonzott ide a pedagógusok közé, meg a tanulás-tanítás világába?
Igen, hogyha lehet, akkor én egy harmadik háttérrel érkeztem meg nagy lendülettel az egyetemre. Én a Glasgow School of Arton végeztem el az Interaction Design BA szakot. Ez alatt készült egyébként ez a korábban említett könyv is, és a MOM-én folytattam a mesterképzést animációszakon. Voltak közben egy-egy szemeszteres kitekintéseim egyébként más disziplinák felé is. Én egy képzőművészeti háttérrel érkeztem a tanszékünkre, ahol én is fogalmazhattuk így, hogy nyitott ajtókon kellett már besétálnom ebbe a megalapozott kutatási irányba. És az első kutatás, amiben már aktívan részt vettem, és ami bebiztosította azt, hogy ezzel a témával szeretnék foglalkozni én is a Judittel és a Gabriellával együtt, az a Covid időszakban készült el. Ez egy kérdőíves kutatás volt, ahol a hallgatóktól konkrétan arra kérdeztünk rá, hogy hogyan változtak meg a tanulás és a kreatív szereik, és hogy ehhez hogyan tudnak viszonyulni, hogy kezelik ezt a nagy változást. Mármint az egyetemi hallgatók? Igen, így van, az egyetemi hallgatók. És ahogy a Judit is mondta, ebből is egyből kiderült, hogy a legtöbb esetben tulajdonképpen egy kiforrott szókincsük sincs az embereknek arra, hogy le tudják írni ezekre a kérdésekre a válaszaikat. És ez egy nagyon inspiráló kutatás volt emiatt, és ösztönzött minket arra, hogy ezt folytatni kell, hogy egyensúlyt tudjunk teremteni, és segíteni tudjuk őket. Ez egy nagyon analóg egy olyan történethez, nem nevezem meg a kutatót, bár a hallgatók talán itt a stúdióban is rájöhettek, hogy kiről van szó. Innovációkutatások zajlottak a 2010-es években is nagyon sok, és amikor az első kérdőívek kimentek, hogy akkor a pedagógusok számára, hogy akkor mutasson be egy pedagógiai innovációt, és ön ugye ugyancsak innovátor, akkor nagyon sokszor az a reakció érkezett, hogy mintha nem lennének innovációk az országban, miközben napnál világosabb volt, hogy vannak innovációk az országban. És aztán a kérdőívek átalakításra kerültek abban a formában, hogy az innováció szó igazából kikerült belőle, és egy csomó deskriptor, egy csomó ilyen körülíró jelzővel megpróbálták felmérni, és napnál világosabb lett, hogy egyébként vannak innovációk az oktatásban, csak egyébként a pedagógusok nagyon sok esetben nem tekintik a saját, egyébként akár európai szintű munkájukat innovációnak. Ehhez nagyon szeretnék kapcsolódni egy tapasztalatommal a tanárképzésből. Az értékelés az egy nagyon fontos kérdéskör a vizuális nevelésben is. És nagyon komolyan vesszük a fejlesztő értékelését a hallgatóinknak, hogy tudjanak saját magukhoz képest jó, előremutató, pozitív, bátorító kritikákat megfogalmazni, és erre az útra úgy jutottunk el, hogy azt vettük észre egy kutatás alapján, ahol egy vizuális értékelési rendszert teszteltünk velük, hogy rettentő szigorúak saját magukkal. És valószínűleg a pedagógusokkal is ez van. Igen. Hogy amikor saját magukat próbálják értékelni, akkor valami egészen más sztenderdek élnek a fejükben. Számos olyan kifejezés előkerült a beszélgetés első kvázi bemutatkozó részében, amit még nem tisztáztunk. Van nektek ugye ez a közös kötetetek az Épített környezeti nevelés hozófotában című könyv, ami egyébként ajánlom mindenkinek, aki hallgat most minket. Az elején van egy nagyon jó módszertani bevezető, és utána pedig egyébként kiváló grafikákkal díszített, nagyon jó módszertani leírások, nagyon konkrét, mondanám, hogy óravázlatok, de óvodában ez picit anakronisztikus kifejezés. Tehát ilyen módszertani leírások arra, hogy milyen gyakorlatokkal lehet a különböző vizuális kompetenciákat vagy készségeket fejleszteni. Ebben a kötetben olyan témákat jártok körül, mint a tudatosan kialakított terek és a vizuális elemek rendszere, vagy hogy hogyan hatnak a gyerekek kreatív gondolkodására, önkifejezésére és a társas kapcsolataik fejlődésére a vizuális ingerek, és általában az épített környezeti nevelés. Kezdjük azzal, hogy mi az, hogy épített környezeti nevelés. Tudjuk-e ezt valahogy megragadni gyakorlatban? Én nagyon szívesen elmondom, hogy milyen definíció kristályosodott ki az utóbbi években magyarul erről a területről, de előtte muszáj, ha már szóba hoztad a könyvet, muszáj a könyvnek a történetét röviden összefoglalni, mert a könyv szerzői, Guba Anna és Tóth Eszter nem lehetnek most itt velünk. Egy picit fizikailag elszakított bennünket az élet. Guba Anna Gödöllőn múzeumpedagógus e pillanatban, és meg szoktuk látogatni
hallgatókkal a Gödöllői Művésztelepen, ha csak tehetjük. Tóth Eszter pedig éppen a múlt héten védte meg parádésan a doktori disszertációját a hamburgi Hafen City Egyetemen, épített környezeti nevelésből, és ők azért is nagyon fontos szereplői a mi tanszékünk életének, mert amikor a Kultúraktívval megismerkedtem, egyszer csak 2012-ben szerintem, akkor mi nagyon gyorsan összekapcsolódtunk egymással. Az épített környezeti nevelés célja a fizikai környezettel kapcsolatos tudás átadása, az épített terekben megnyilvánuló kulturális és társadalmi értékek iránti figyelemfelkeltés, illetve a környezet alakításában való társadalmi részvétel elősegítése. Erről egy kicsit már beszélt a Judit. Ez speciális pedagógiai terület célja tehát az érzékenyítés, a kritikus szemlélet és a véleményalkotás ösztönzése, ezért jellemzően nem kész válaszokra, hanem kérdésekkel, felvetésekkel és tapasztaláson, illetve kreatív probléma megoldáson alapuló feladatokra épít. Az épített környezeti nevelés gyakorlata arra irányul, hogy tudatosítsa a személyes igényeket, térhasználati szokásokat, az építészeti minőség szempontjait és az épített környezet meghatározó, bonyolult összefüggéseket és viszonyrendszereit. A városi terek folyamatosan változnak, alakulnak, de csak akkor tudjuk pozitívan formálni ezeket, hogyha ismerjük és megértjük őket. És akkor itt nagyon szívesen elmondanám ezt a kicsit merevnek tűnő definíciót a gyerekek szempontjából is, ha szabad. Kérlek, sőt, fordítsuk le ezt a gyerekek, igen, a tanárok, és olyan emberek számára is, akik mondjuk nem szakmabeliek. Szóval nagyon szeretünk ilyen szigorúan kikristályosított formában fogalmazni, mert akkor minden szónak jelentősége van, hogyha ezeket megropogtatjuk, de igaziból érdemes tényleg ezeket más nyelven is megfogalmazni, és megint más nyelven fogalmaznám meg gyerekeknek is. Szóval az épített környezeti nevelés az tulajdonképpen egy speciális oktatási terület, eléggé új oktatási terület, amely az épített környezettel kapcsolatos tudás átadásának elméletével és a gyakorlatával, valamint az emberek és a saját életterük közötti kapcsolat erősítésével foglalkozik. Ezt úgy kell elképzelni, hogy különböző az épített környezettel kapcsolatos témák köré csoportosított interaktív tevékenységformák révén segítjük a gyerekeket abban, hogy jobban tájékozódjanak a saját környezetükben, hogy nyitottabbak legyenek annak sajátosságai iránt, hogy azonosulni tudjanak ezzel, hogy sajátuknak érezzék, és hogy később tevékenyen tudjanak részt venni annak a formálásában. Az is nagyon fontos, hogy a passzív szemlélődéssel szemben a kritikus elemző befogadásra, a különböző környezeti ingerek elemzésére ösztönöz ez a fajta nevelési terület. És az így kialakult proaktív, alkotó szemléletmód ahhoz fog hozzájárulni, hogy megfelelő készségekkel rendelkezzünk a közös életterünk kialakításáról. Szóval itt egy nagyon fontos fogalmat kellene még bevezetni szerintem azok után, amiket eddig megbeszéltünk, és ez a felelősségvállalás, vagy a felelősség. Tehát úgy van, hogy bejönnek hozzánk a tanárképzős hallgatók jellemzően 18 évesen, és elkötelezetten szeretik a gyerekeket, de közben megvan a maguk baja, és megpróbálnak valahogy betagozódni egy új helyzetbe. És ebben a helyzetben mondjuk reggel elkésnek. Elkésnek az óráról, ez egy nagyon egyszerű képlet. Amiért vagy haragszunk, vagy nem. A vizuális nevelésben ez elég problémás tud lenni, mert mindig az óra elején van egy olyan közös inspirációs rész, ahol megpróbálunk minden vizuális képességet olyan vibráló állapotba hozni egy csoporton belül, hogy aztán utána mindenki önállóan tudjon alkotni. És ebből az aspektusból nézve egy késés már problémás, mert nem tudjuk felzárkóztatni azt, aki nem jelenik meg. De egy picit azért is problémás, mert 3 év múlva, 4 év múlva ugyanez a hallgató be fog menni mondjuk egy óvodába, ahol probléma, ha elkésik. Meg kell próbálni barátságosan, szépen, finoman megértetni, megéreztetni azt a felelősséget, ami nem holnapra vonatkozik, hanem egy felelősség tudatnak a kialakítására vonatkozik, ami lehet egy folyamat, de része ennek a biznisznek. És az, amikor ezeket az okokat megismeri az ember,
hogy nem azért nem jó elkésni, mert engem zavar, hogyha elkésel, hanem azért nem jó elkésni, mert érdemes megtanulni azt, hogy neked sokkal korábban ott kell lenni, hogy vigyázhass azokra a gyerekekre, és jól tud őket fejleszteni, akkor ő tudja, hogy miért kell jobban odafigyelni, és miért kell gyakorolnia. És az épített környezeti nevelés is egy ilyen dolog, hogy az a dolog, amit a sajátomnak érzek, amivel meg tudok ismerkedni, amit én szívesen alakítanék, szebbé tennék, azon én nekem úgy van dolgom, hogy az másnak is az épülésére legyen. Az mindenkinek legyen jó, ne csak nekem legyen jó. És ez a fajta felelősség, ez nagyon erősen benne van szerintem ennek a nevelési iránynak a magjában. Ez számomra szorosan kapcsolódik önmagában a felnőtté, meg a szakemberré válás témakörével, és egyébként ez ugyanúgy érint egy urbanistát, ugyanúgy érint egy építészt, vagy akár egy animátort, vagy egy designert, hogy már pedig nem késünk el, már pedig határidő fogalma az, hogy felelősséget vállalok a saját munkám minőségéért, stb. Ez azt gondolom, hogy minden professzionális szakembernek a sajátjának kellene, hogy legyen. Pont, én azt gondolom. Aztán ezzel lehet vitatkozni. És azt is próbálom átfordítani, hogy akkor ez azt is jelenti, hogy a saját tereinkért, a saját épített környezetünkért való felelősségvállalás tulajdonképpen az épített környezeti nevelésnek a legfontosabb deskriptora, vagy a legfontosabb attribútuma? Ez egy nagyon fontos attribútuma, de nagyon fontos még az, hogy jól tudjanak ismerkedni a környezetükkel, jól tudjanak tájékozódni benne. Dániában például az iskolai érettségnek az egyik legfontosabb mutatója az, hogy egy kisgyerek el tud-e menni egyedül az otthonából az iskolába. Ott nem az a divat, hogy választanak egy iskolát, mert ott mások a szokások, tehát közeli iskolákba járnak a gyerekek, ha csak megoldható ez, és az egy nagyon fontos kritériuma az iskolaérettségnek, hogy el tud-e menni egyedül biztonságosan egy kisgyerek. Hogyha nem ismeri a környezetét, hogyha nem ismeri a sarokpontokat, akkor ez nem fog menni. És ott biztosan pont ebből a kritériumból levezetve nagyon fontos, hogy egy csomó dolog, ami az épített környezeti nevelésnek a sajátossága, jól kell, hogy működjön. Tehát ott már egy ilyen több rétegű mintát tudnánk venni, és meg tudnánk vizsgálni, hogy milyen szegmensek, milyen összetevők vannak, amik segítenek abban, hogy az a kisgyerek jobban tudjon tájékozódni a környezetében. A másik persze ezzel összefüggésben van, hogy nyitottabb legyek a környezetem iránt, és tudjak vele azonosulni. A Bodóczky Istvánnak a kortárs képzőművészet felfogása jut eszembe ezzel kapcsolatban, aki azt mondta, hogy a kortárs képzőművészet az, ami a ma problémáival, kérdéseivel foglalkozik. És azért nagyon jó, hogyha be tudjuk vinni a kisgyerekek közé a kortárs képzőművészetet, minden más művészet mellett, mert meg kell őket tanítani arra, hogy ne idegenedjenek el a saját koruktól, hogy ebben a korban, ebben a környezetben, ebben a világban tudjanak gyökeret verni, mert akkor a legvalószínűbb, hogy minden más is sikerülni fog. Nem csak a múltban, hanem a jelenben is jól jelen tudnak lenni. És akkor majd a környezetüket is sajátuknak tudják érezni, és ebből a sok mindenből fog összeállni az a felelősség, amivel ha meg akarják változtatni a környezetüket, akkor azt felelősen fogják tenni, nem akárhogy. Még csak egy gondolatot akartam hozzáfűzni ehhez a Gabriellának az előző gondolatsorához, és az még egy fogalom, ez a respect fogalma, amit szintén nagyon aktívan tisztelet magyarul. Így van. Nagyon aktívan próbálunk belevinni a foglalkozásainkba és a hallgatóinkhoz való kapcsolódásunkba. Ez nem csak egymás iránt, és az oktatóik és a tanulótársaik iránt érvényes, de a környezetük iránt is. Milyen kérdéseket kell föltennünk nekünk, laikusoknak ebből a szempontból? Az egy épített környezetünkkel kapcsolatban, hogy jobban megértsük, hogy mi van körülöttünk. Hogy kritikusan, hogy tudunk bár ez már egy eléggé... Értő módon tudjunk egyáltalán. Nem tudom, hogy Judit és Gabriella, ti mit gondoltok, de visszaemlékezve erre a kérdőíves kutatásra, mi ott egy nagyon egyszerű irányból közelítettük meg, és
egyszerű kérdéseket is alkalmaztunk, ami leges-legelső ponton arra inspirált, hogy körülnézzen az ember maga körül. Egyáltalán próbálja számba venni azokat a faktorokat, amiket lehet, hogy addig nem vett észre, de kiderül, hogy attól még hatással vannak a tereire. Ezek akár nagyon egyszerű kérdések is lehetnek. Én először nem is a kérdésfeltevéssel indítok, hanem ezt azt hiszem mind a hárman nagyon alapvető módszerként kezeljük, hogy mi úgy találjuk ki a feladatainkat, a tematikáinkat és a kérdéseinket, hogy ezt a hallgató ne feltétlen kérdésnek éljen, valami ismeretlennel találkozásnak, hanem egész egyszerűen mi már a folyamatot modelláljuk nekik, és ők már csak mint résztvevő egy saját élményen keresztül csöppennek ebbe bele, és utána tudatosítjuk majd az élményeket. És ennek a szellemében most a mesterképzéses hallgatóinkkal, akik már egyébként egy alapképzést elvégeztek nálunk, és visszajöttek egy mesterképzésre, velük volt egy ilyen rövid projektünk, amiben a figyelmüket pont a térre és a környezetre szerettem volna egy kicsit ráirányítani. Először a városra és a tágabb környezetünkre. Volt egy ilyen sétafeladat az egyetem környékén, egy sétálós, térfelfedezős, megfigyelős feladat, amelyben különböző aspektusokból, különböző érzékszervekkel körbejártak egy nagyon ismerős teret, az egyetem épületének a blokkját, azt az épülettömböt, amiben az egyetem épülete is van, és számos és számtalan megfigyelést tettek, de például ez nagyon jól illusztrálja, hogy visszatértek, és egymástól teljesen függetlenül mindenki elmondta, hogy na, hát én most döbbentem rá, hogy itt van a sarkon a Szamos cukrászda, ide járok nem tudom hány éve, és azt se tudtam, hogy itt van egy ilyen menő cukrászda, hát ha tudtam volna, mert évek óta ott üldögéltem volna. Tehát, hogy ennyire nem figyelünk, ez most csak azt illusztrálja, hogy tényleg egy sarokra vagyunk bármitől, de ha az nem esik bele a mindennapi közlekedési útvonunkba, ne adj Isten a villamostól az egyetem kapujáig, akkor ez mintha nem is létezne. Tehát, hogy ennyire el tudunk siklani részletek felett például. Ez történetileg vizsgálható, hogy ez mondjuk mindig is így volt? Mert az, hogy mondjuk az embereknek van mentális térképe, és az, hogy a szántóföld és az ő saját szántóföldjük és a saját házuk közötti területet jól ismerik, de egyébként a szomszédos falvakat nem biztos, vagy mondjuk az, hogy az emberek nagyon sokáig, évezredekig mondjuk a legközelebbi hegyekig láttak csak el, és odáig tudták is, vagy odáig ismerték a saját, mondjuk úgy természeti, vagy akár épített környezetüket, azért ez egy ismert tény. Azért lehet az, hogy mondjuk a városi környezetben ennyire fejletlen a mentális térképű, mert annyira terheltek vagyunk kognitívan, mondjuk más információkkal. Az, hogy mikor jön a villamos, értesítések jöttek a mobilomra, föl kell hívnom anyukámat, és egyébként meg még nem tudom, ZH-t is írok. Tehát, hogy kognitívan annyira le vagyunk foglalva, hogy egyszerűen nem tudunk figyelni ezekre az információkra, vagy mi áll ennek a hátterében? És szerintem hamarabbra kell visszamennünk, tehát még a mobiltelefonok megjelenése előtt már szerintem bőven ez a helyzet megjelent, és erre vannak is különböző kutatások, amik ezzel foglalkoztak, hogy valójában a várossá válás és a városi lét megélése és a városi mindennapok megélése jár egy ilyen hatással, ami egyébként a sebességünkkel nagyon szoros összefüggés mutat. Tehát onnantól kezdve, hogy egy ember az a már említett szántóföld és a házak közti távolságot nem gyalog, vagy a szekéren, vagy biciklivel teszi meg, hanem mondjuk tömegközlekedési eszközöket használ, hogy A-ból B-be eljusson. Onnantól kezdve elszakadt ugye fizikailag mondjuk a sétálás műfajától. Erre mindjárt reagálok, mert ez egy nagyon mély élményem nekem is. És gondoljunk bele, hogy onnantól kezdve felszállunk egy metróra a Deák téren, és kiszállunk belőle, nem tudom, Kőbánya Kispesten, fogalmunk sincs, hogy mi történt ez alatt az X perc alatt a fejünk felett, mi alatt haladtunk mi el. Nagyon fejlett belső kognitív és mentális térképpel kell rendelkezni, egyébként is nagyon jó tájékozódási és térszemleti képességekkel, hogy tudjuk követni, hogy vajon éppen hol járunk. Erre nem mindenki képes egyébként, de hogy nagyon könnyű ettől elszakadni. És akkor erre, ha még rájön az, hogy napjainkban tényleg mennyire terheltek vagyunk kognitívan, hogy már a munkába menet közben adott esetben a munka-e-mailekre kell válaszolni, vagy a hívásokat fogadni, vagy intézni az ilyen-olyan ügyeket, akkor végképp beláthatjuk, hogy nem azzal fogunk foglalkozni, hogy a környezetünket tudatosítsuk
Mi egyébként a hallgatóinkkal különféle feladatokat csinálunk arra is, hogy a mentális térkép módszere és a kognitív térkép módszere is egy tudatos eszközükké válhasson, hogy alkalmazhassák a gyerekekkel, és nagyon érdekes pont az Utam az egyetemre feladat, ez egy ilyen visszatérő téma, és ebben mindig látszik, hogy akármilyen közelről jönnek, hogyha ebben tömegközlekedési eszközök vannak, akkor az út nagyon nagy része törlődik, és 2 vagy 3 fókuszpont marad meg. Mindenkinek van, és nagyon eltérő fókuszpontjai, mert lehet, hogy ez a kedvenc megállóm, lehet, hogy ez a Széll-Kálmán téren a Fornettisnek az illata, ami megcsap, vagy a mindig ott álló szomszéd, akivel egyszerre egy buszra szállunk reggel. Tehát vannak mindenféle helyzetek, amik így fixálódnak, de ezek csak pontok, és esetleg nem kötődnek össze, hanem egymástól függetlenül így elszállnak a térben. Elmondom ezt a kapcsolódó történetemet, mert ez tényleg nagyon mély élmény számomra. Volt az életemnek egy szakasza, amikor viszonylag sokat sétáltam. Ez 800 kilométer volt egy húzamban Spanyolországban. Talán sokan ismerik ezt a lehetőséget. És hát onnan haza kell jönni egyszer csak. És amikor az ember megérkezik Santiago de Compostelába a 800 kilométer séta után, miközben 30 napon keresztül sétatempóban közlekedtél, 4-4,5 km/h maximum, mondjuk az átlagos sétatempó, nyilván 6 héttel is lehet menni, hogyha valaki belejön. És akkor felszálltam az első buszra, és hirtelen így éreztem, hogy a testem most ezt így nem tudja, mit kell csinálni. Tehát, hogy annyira elszokott attól, hogy mondjuk autóban ül, vagy hogy gyorsan megy. Aztán felültem egy gyorsvasútra, ami nagyjából 300 km/h száguldott Madrid felé, majd aztán felültem egy repülőre, ami ilyen 900 és 1000 km/h körül repül haza Budapestre, és ez mind nagyjából 2 napon belül történt. Egészen döbbenetes élmény volt, számomra ez a gyorsulás, és éreztem, hogy ezt így nekem most mentálisan persze millió dolgot meg mentálisan föl kellett dolgoznom abban a 30 napban, de ez egy nagyon mély élmény volt, hogy hűha, tehát a sétatempó az mennyire döbbenetesen lassú, és mennyi minden észlelésre lehetőséget teremt, mint amire mondjuk egy autóban ülve, bármennyire is figyel az ember a forgalomra és a környezetére, képtelen észrevenni. Szóval ez ilyen fantasztikus felismerés volt. Hogyan lehet magunkat rászoktatni, vagy tanítani arra, hogy figyeljünk az épített környezetre? Hogyan tudunk ezért felelősséget vállalni? Szerintem megfigyelési szempontokkal. Segítesz nekünk? Egy múzeumi példát mondok, mert már emlegettem ezt a kortárs képzőművészetet. Hogyha bemegyek egy csapat diákkal a múzeumba, és azok a művek, amik ott vannak, azok mondjuk mostanában készültek, és nem figuratívak. És odaállítom őket, és azt mondom nekik, hogy nézzétek, nagyon szép. Akkor ezzel semmit nem tudnak kezdeni. Pontosan. De hogyha én előre tudok nekik olyan megfigyelési szempontokat mondani, amik segítenek abban, hogy egy kicsit interakcióba tudjanak lépni az előttük lévő látvánnyal, akkor egészen másképp fognak viszonyulni hozzá. Hogyha megvan az a szabadságuk, hogy reflektálhatnak a környezetükre, hogyha tudunk nekik rejtvényeket, próbákat kitalálni, hogy fedezzék fel a környezetüket, akkor ezek jó utak, szerintem. Milyen szempontokat vegyünk figyelembe? Milyen kérdéseket tegyünk fel magunknak? Mondtatok a kérdések előtt még valamit, mert szerintem egy sokkal egyszerűbb dolog, és aztán a kérdéseket majd... Nem akarom okvetlenül kierőszakolni ezeket, nem, hogyha csak már 2-szer szóba került. A 0. pontot mondanám, mert hogy nagyon erősen beugrott nekem, ugye, hogy a Tanulni Szabad konferencián igen, az volt Tihanyban, igen. Indult itt most ennek a közös beszélgetésnek az eleje, és ott is arról beszéltünk, hogy mi az egyik fontos pontunk az volt, hogy szeretjük elhagyni az egyetem épületét, és elhagyni a tantermet, és kimenni. És egyébként az épített környezeti nevelésnek az egyik nagyon fontos részének tartom amúgy is ezt a kimenést. Menjünk ki a tágabb lakókörnyezetünkbe, legyen ez bár város, község, falu, tanya, természeti környezet, és ismerjük meg, és az első nagyon fontos szerintem, ha már a séta elhangzott, akkor egyszerűen csak a kinti sétálás, tehát hogy mi a hallgatóinkkal is nagyon sokszor kimegyünk, és már a kintlét, már a séta, már a kint eltöltött idő
egy nagyon fontos része ennek a megismerésnek, és akkor természetesen utána ezt még tudatosítjuk a hallgatóinkban is, hogy mennyi feladatot, szempontot, megismerési szempontot tudnak adni ők is egy-egy ilyen séta során. Ugye a célunk az, hogy aztán ők maguk is képesek legyenek ezeknek a aktivitásoknak, tevékenységeknek a megtervezésére, és ahhoz egyébként nem kell túlságosan sok, hogy bármelyik óvodából, vagy általános iskolából indulva egy ilyen környékfelfedező sétát tegyünk, hogy ott akár szempontokat adjunk a gyerekeknek, hogy ma éppen a épületeket figyeljük, ma a közlekedési elemeket figyeljük, ma a zöld felületeket, ma nem tudom, nagyon játékosan, izgalmasan mindent meg lehet figyelni. Azt gondolom, hogy az első ez a megmozdulás, ez a kimenés, és hogy ezt is a tanulás aktív formájává tudjuk tenni. Ettől egyébként nagyon tartanak is a pedagógusok, de mégis nagyon, nagyon pozitív megélések vannak, minden esetben nagyon pozitív visszajelzések vannak. A hallgatóink is imádják ezeket a tematikus napokat, amikor kimegyünk, kimozdulunk, ott ugye egy kicsit átíródnak a szabályok, nem azokhoz a szabályokhoz, hierarchiákhoz, berögzülésekhez vagyunk kötve. Talán ezért tartanak tőle. Igen. De ha ez egyszer átfordul, és megérzik ennek a pozitív oldalát, hogy ott például a gyerekekből is mennyi minden más jön ki, mennyi felszabadultabb reakció, szerintem iszonyúan össze tudnak adódni ennek az előnyei. Tehát mi ezt nagyon aktívan minden évben. Nyilván ez számunkra is egy más gondolkodást igényel, ezek extra tervezéssel, előkészítéssel járnak, de bőségesen megtérülnek, azt hiszem, minden esetben. Ezt szoktuk egyébként kisebb skálán is alkalmazni, ezt a kimozdulást. Most a frottázsolás jutott eszembe, amit az első éves hallgatókkal mindig belerázódásként el szoktunk végezni, amikor nem a környékig, hanem csak az egyetem épületét felfedezve töltik el az első órájukat, és felületeket gyűjtenek a frottázsolás technikájával, és ezáltal megérkeznek az egyetemre, belerázódnak a környezetükbe, olyan szemszögből is megismerik, ami nem tudom, például felszokták fedezni azt, hogy braille írás van minden terem mellett, ami addig nem, vagy hogy a burkolat jellege hogyan változik, és ezt meg tudják osztani egymással, és sokkal nyugodtabban tudnak így belevágni a képzésükbe ebben az egyetemi közegben. Folytasd. Tehát nem beszélve arról, hogy látják, hogy 5 lépcsőház van az épületben, és taktilis tapasztalatokat tudnak szerezni. Szóval ahhoz, hogy ezeket a frottás felületeket el tudják készíteni, csak hogy mindenki tudja, hogy miről beszélünk, amikor egy papírlap alá leteszünk egy pénzdarabot, és átsatírozzuk, az a frottás. És mint a legtöbb képzőművészeti kifejezés, ez is a francia nyelvből került hozzánk. Szóval ahhoz nagyon kell simogatni, tapogatni a felületeket, hogy ezt tudjuk csinálni, és ehhez tényleg közelről meg kell figyelni. Az a feladat fő szempontja az épületet, de a nagyobb léptékekig is el kell jutni ahhoz, hogy levadászhassák ezt a rengeteg felületet, amit aztán begyűjtenek papírlapokon, és utána egymással alkudozva, cserélgetve ezeket a felületeket, különböző képi feladatokat kapnak, amiket majd még meg kell csinálniuk ezekkel az alapanyagokkal, amiket gyűjtöttek, és ebből nagyon sok tapasztalatot szoktak szerezni az épített környezetük iránt. Egyébként ilyen feladatokkal van tele a könyvünknek a második fele, éppen azért, hogy ezeket az aktív lehetőségeket könnyű legyen kiaknázni, ne kelljen kitalálni, és nagyon fontos kihangosítani azt, hogy félnek a felnőttek a gyerekeket beleengedni ezekbe a dolgokba, mert van a mi korunkban ez a túlféltés jelensége, de egy nagy mintás kutatáson, ami a gyerekeknek a tárgykultúráját vizsgálta. Én azt találtam, hogy azért nem szeretnek a pedagógusok, és lassan már a szülők sem foglalkozni bizonyos dolgokkal, amik nagyon fejlesztőek lehetnének a gyerekeknek, mert féltik őket, mert túl nagy kosszal járnak ezek a tevékenységek, és el tudnak szaladni, és veszélyes helyzetbe tudnának kerülni, és sorolhatnám mindenféle konkrét... És még extra mosást is be kell tenni. Igen. Veszélyes eszközök is vannak. Igen, ezeket
nagyon komolyan kell venni ezeket a faktorokat, amiket visszajeleznek a szülők meg a pedagógusok, de közben az van, hogy a kutatás azt is megmutatta, hogy azok a gyerekek, akik nem csinálják ezeket a veszélyesnek ítélt, vagy koszolással járó dolgokat, azoknak bizonyos képességei, kompetenciaelemei nem fognak fejlődni. És méghozzá azt is ki tudtuk mutatni ebben a kutatásban, hogyha egy bizonyos korig nem tudjuk konfrontálni a gyerekeket ezekkel a helyzetekkel, természetesen a legjobb és legizgalmasabb és legbiztonságosabb módokon, akkor bizonyos képességeik soha nem fognak kifejlődni. Úgyhogy ezeket érdemes komolyan venni. Egyébként az egyik fő motivációja, hogy megírtuk ezt a könyvet, az volt, hogy olyan ötleteket tudjunk adni a pedagógusoknak és a felnőtteknek általában, amelyek segítik őket abban, hogy a gyerekeket bevonják mindenféle dologba. És azok a visszajelzéseink a könyvről egyébként, mi egyetemi jegyzetnek használjuk elsősorban az első fele miatt, ahol elméleti dolgokat írtunk le, de a második fele az játékgyűjtemény, és az a visszajelzés, hogy nem csak a pedagógusok kedvelik, a hallgatók azért szeretik, mert nincs benne semmi megfélemlítő, szerintem a Violának a tipográfiája miatt, aki még a táblázatokat is úgy tudta megcsinálni benne, hogy azokon nem is látszik, hogy táblázatok. De hogy tudom erősíteni. De hogy hogy a pedagógusokon keresztül azt tudtuk meg, hogy a szülők szeretik ezeket a könyveket, vagy a mi könyvünket, és még az is kiderült, hogy a gyerekek kiszokták színezni a Violának a rajzait, és elég fehér felületet is hagyott ahhoz, hogy a saját rajzaikat is bele szokták tenni. Szóval ezt így jól szokták használni a megfélemlítés ellen. Jól gondolom, például ebben a frontás technológiából, hogy minél több érzékszervünket aktiváljuk, annál valószínűbb, hogy jobban persze egy naív kérdés, nyilván sejtem a választ, de mondjuk a szemünket viszonylag könnyű aktiválni, de mondjuk értő módon figyelni, vagy megfigyelni valamit, ahhoz valóban kellenek szempontok. És a frottásos feladatban egyébként felelősöket is ki szoktunk osztani, hogyha éppen ezt megkívánja a helyzet, meg a hallgatóknak a száma egy csapatban, és van, aki a szagokért felelős, van, aki a hangokért. Igen. Tehát szag, tapintás értelemszerűen, megtekintés, hangok, mondjuk, ha megkocogtatok egy csempe felületet, vagy a pincében mondjuk zúg-e valami, vagy csikordul egy ajtó, vagy behallatszik-e a madarak hangja, nyitva van egy ablak. Egyébként mindezt meg szoktuk spékelni még további pedagógiai rétegekkel is, mert a szociális képességeiket is próbáljuk fejleszteni a hallgatóinknak. Tehát az, amikor mi kimegyünk, az nem feltétlenül csak arra jó, hogy ott egy ilyen hatalmas zsákbolhával eljussunk A-ból B-be, és vigyázni kelljen arra, hogy senki ne lépjen le a mozgójárművek elé, meg nem tudom én micsoda, hanem a szociális képességeik is erősen fejlődnek, és amikor egy-egy ilyen feladatot kapnak, akkor ott próbálunk például úgy is hatni a kompetenciáik fejlődése irányába, hogy például munkamegosztásra próbáljuk sarkalni őket, vagy felelős területeket adunk nekik. És figyelünk arra, hogy milyen ezeknek a kis mikrocsoportoknak az összetétele. Nagyon szeretjük alkalmazni a Kagan-féle kooperatív tanulásnak az összes jó tulajdonságát. Nagyon sokféleképpen keverjük ezeket a kis csoportokat, figyelve arra, hogy amikor bejön hozzánk egy első éves hallgató az első napon, akkor kivel van interakcióba, tud-e egyáltalán kapcsolatot teremteni a többiekkel. Próbáljuk ezeket a folyamatokat is művészi eszközökkel is kordában tartani, vagy segíteni. Néhány hónapja volt egy beszélgetésem Réti Mónikával, aki mindenki ismeri az asztalnál szerintem, és a tanítóterekről beszélgettünk, és a Mónika azt mondta, idézett részben a saját magát a szerkesztett kötetből is, hogy a terek már azzal is tanítanak, ahogy kinéznek, meg az, hogy mondjuk hogyan fogadunk egy gyermeket egy intézményben, hogyan el kell, hogy őt
meg kell, hogy félemlítse, elborzasztja, vagy éppen azt látja, hogy itt egy arcképcsarnok van az elmúlt 100 évből, vagy ez egy játékos tér, és gyere és játszunk együtt, típusú fogadótér van, ez döntően meghatározza azt, hogy hogyan fogja magát érezni a tanuló, vagy éppen esetben a hallgató az egyetemen. Juditot kérdezem, hogy a te állításod szerint, vagy egyetértesz a Monikával, tudsz-e vele vitatkozni valamilyen formában, illetve, hogy szerinted, vagy a te megközelítésedből, ugye építész gondolataidat próbálom aktivizálni, hogy ezek a tanítóterek, ezek hogyan formálnak, tanítanak, edukálnak minket? Mit tennél hozzá ez a gondolathoz, amit Mónika megosztott? Abszolút egyetértek ezzel a gondolattal, olyannyira, hogy akkor a felelősség szóhoz egy picit olyan irányból visszakanyarodnék, hogy ugye az elején ezt boncolgattuk, hogy a felelősségérzet kialakítása hogy mind fontos. Én ezt egy ilyen felszabadítás szempontból is megközelíteném, hogy azt tapasztalom, hogy nagyon sok esetben arról van szó, hogy fel kell szabadítani az emberek gondolkodását arra nézve, hogy szabad, sőt, lehetőségük van befolyásolni a környezetüket. Tehát nagyon sokan fixnek vesznek bizonyos környezeteket, még akár ez az otthonokban is érezhető, de közintézményekben, munkahelyekre abszolút igaz, hogy át kell lépni egy bizonyos küszöböt, hogy nem csak azért van felelősséget, hogy mondjuk az asztalot tiszta legyen, mikor elmész az irodából, de van felelősséged magad iránt is, hogy észleld például azt, hogy egy bizonyos helyen te jól vagy rosszul érzed-e magad, ott téged zavar-e valami, vagy kellemetlen-e számodra valami, vagy valami hiányzik-e neked, és ezt van, először is fel kell ismerned, tudatosítanod magadba, utána van lehetőséged és jogod ezt jelezni, sőt változtatni rajta. Ezt a pedagógusoknak egy nagyon kritikus pontnak látom, a pedagógus hallgatóknál is, és a gyakorló pedagógusoknál is. Nagyon sok helyzetet képesek késznek tekinteni, adottnak tekinteni, akár évtizedek hosszában. Számtalan vicces ilyen történet van, hogy tudnak beragadni helyzetek, miközben már senki nem tudja, hogy azt ki és miért alakította úgy, és tök kellemetlen és kényelmetlen, és mégis úgy használjuk csak azért, mert ez mindig így volt. És erre rá kell ébreszteni, ezt a felelősséget is ki kell építeni a pedagógusokba, hogy változtassanak, merjenek, alakítsanak. Emiatt nagyon sok feladatunk van úgy, például az egyetemen ezt gyakoroljuk, előkészítjük, hogy a hallgatóinkat kérjük, vagy elmeséljük, hogy milyen feladat fog következni, milyen tevékenységgel fogunk foglalkozni, és most rendezzék be a termet hozzá. Tehát, hogy például ez az aktív hozzányúlás a tantermekhez, hogy ahhoz az nem egy szentírás, ahogy oda le vannak téve az asztalok, ahhoz hozzá lehet nyúlni, azt adott esetben a nap folyamán többször is bármelyik iskolába át lehet rendezni, de óvodáról is beszélhetünk. A terek azok plastikusan alakíthatók. Nyilván vannak fix mobiliák, beépített elemek, amikhez nem, de hatalmas mozgástere van szerintem még így is a pedagógusoknak, amit nem mindenki használ tudatosan, és ebben próbáljuk támogatni a hallgatóinkat. Én minden erőmmel ezen vagyok, hogy ezt a felszabadító érzést elültessen bennük, hogy nekik kell, és lehetőségük van, és szabadságuk van, és eszközeik vannak, hogy ezt módosítsák és alakítsák. És akkor egyébként sokkal inkább megvalósult az, amit a Mónika is mond, hogy olyan tereket tudnak létrehozni és kialakítani, amiben olyan hangulatba várják a gyerekeket, hogy ez tényleg egy tanulástámogató, egy elfogadó, egy befogadó, egy pozitív hangulatú tér legyen, mert egyébként borzalmas helyzetek vannak. Mi magunk is rengeteg gyakorlóhelyre járunk, és bizony elmondhatom, hogy vannak olyan iskolák, ahol már a bejárati ajtón belépve akaratlanul is kihúzom magam, mert hogy érzem, hogy itt azért most viselkednem kell. Itt most a 45 perc alatt úgy kell ülnöm, nekem is, ahogy itt ezt elvárják tőlem, pedig ugye senki nem ezzel fogad az ajtóba. De hogy akaratlanul is a terek hatása az megmutatkozik, vagy a figyelemem fenntartásában, vagy a közérzetemben. És ezt egyébként már a pici gyerekekbe is kell, és nyilván ezek a pedagógusok, akiket erre bátorítunk, azok sokkal érzékenyebbek lesznek arra, hogy a gyerekek jelzéseit is észrevegyék, hogy mi történik bizonyos terekben, hogy szétesik egy osztály figyelme, hogy a zajszint elviselhetetlen, hogy a fények nem megfelelők, hogy valaki valamit valahol nem hall, nem ért, elkalandozik, nem jól van pozícionálva, vagy csak nem érzi biztonságban magát egy adott térben. Tehát azért ezek nagyon messzire vezető kérdések, de ezekkel kell foglalkozni. Szerintem ez a pedagógusok tudatossá válásának az egyik fontos. Szerintem itt 3 dologról is van szó. Egyrészt egy kritikus hozzáállásról ahhoz, ami körbevesz,
Tehát, hogy képes legyek fölismerni egyáltalán, hogy az a doboz, amit valaki oda tett 3 évvel ezelőtt, és soha nem bontotta ki senki, ez lehet, hogy az a doboz nem jó helyen van. Tehát ezt a kérdést meg kéne tudnom fogalmazni. Ez a felelősségvállalás szerintem a másik fontos dolog, és a harmadik meg az aktivitás, hogy igenis megteszem azt, hogy átalakítom a teret. Ugye felelősségről, a kritikáról, vagy a kritikus gondolkodásról már picit volt szó, de hogyan tudunk átléptetni mondjuk egy hallgatót abba az állapotba, vagy hogyan tudtok ti átléptetni egy hallgatót abba az állapotba, hogy igenis lépje meg. Igenis, hogyha eltervezett valamit, és látja, hogy az a doboz az nem jó helyen van, akkor hogyan tud megközdeni mondjuk a saját kognitív diszonanciájával, vagy az őt körülvevő mondjuk hatalmi erőkkel. Én hozhatok erre egy esettanulmányt, ami szerintem nagyon pozitív, egy nagyon pozitív eset, és abszolút forradalmasította a pedagógiát, ez pedig Winkler Márta hihetetlen céljai és elérései. Konkrétan pedig a Kincskereső Általános Iskolának a példáját szerettem volna itt felhozni, mert ő abszolút progresszíven gondolkodva egy olyan általános iskolát hozott létre, ahol tulajdonképpen megduplázta az osztályok számára fenntartott tereket, és ez azt jelenti, hogy nem csak egy terme volt minden osztálynak, ahol voltak padok, és volt egy tábla, és ment ez a megszokott frontális oktatás, hanem mindegyik tulajdonképpen csak az alsós osztályok termeihez tartozott egy szőnyeges, ami egy ugyanolyan méretű terem volt, mint az osztálytermük, azzal a különbséggel, hogy le volt terítve egy hatalmas szőnyeg bele, és gyakorlatilag nem volt benne semmi más, csak azok a dolgok, amiket a gyerekek a tanítójukkal együtt odavittek, és úgy építette föl az oktatásának a ritmusát, hogy figyelt arra, hogy a gyerekek éppen milyen állapotban vannak, tudnak-e figyelni, hogyha nem, akkor miért nem, és hogy lehet őket kizökkenteni, és rengetegszer vitte át az osztályait a szőnyegesbe, akár egy matek példa után hirtelen, és terített ki több zsák üveggolyót, amit a gyerekek a lábujjaik között mozgattak meg a szőnyeg egyik végéből a másikba, és ezzel ugye az előbb említett érzékszerveket is aktivizálva egyszerűen kizökkentette az osztályokat, és hihetetlen eredményeket ért el ezáltal. Mondja ezt Viola, akinek akkora mázlia volt, hogy a Winkler Márta volt. Igen, a tanítónője. Ezt személyes... Nem mondod. De. Személyes élmény is nekem, de azóta már a kiterjedt tudásommal is tudok rá reflektálni, és pozitív esettanulmányként, példaként költői a kérdés, hozni. De talán nem véletlenül kerültél művészeti pályára? Előfordulhat, hogy nem véletlenül, igen. Egy picit erre az üres szőnyeges teremre hadd reflektáljak az építészeti gondolatnak abból az irányából, hogy egyébként ez egy bevett vonulat is lett, és skandináv országokban nagyon, nagyon jellemző, hogy kisgyermeknevelő intézmények, óvodák, iskolák terei nagyon letisztultak. Igen. Szinte külső szemlélnek üresnek tűnhetnek, aminek nyilván vannak okai, tehát hogy nagyon sok ilyen környezetpszichológiai oka van, hogy ebben a térben hogyan lehet jobban fókuszálni, jobban odafigyelni más tevékenységekre, akár egy üveggolyózásra. Pont egy ilyen közös élményünk a Violával, az egyetemi műtermeinkben, ami a vizuális nevelési tanszék termei, ahol a mi óráink vannak, nagyon gyakran merül fel a hallgatók részéről a kérdés, hogy minden termünkben egy hatalmas beépített szekrényes fal van, aminek ilyen fehér bútorlap borítása van, hogy miért nincsenek azok a falak kidekorálva, kiragazgatva alkotások, nem tudom, vagy miért nem festettük ki, vagy nem, tehát graffitizzük össze, jön rögtön a késztetés a hallgatókba, és ezt rendszeresen megbeszéljük, hogy milyen érdekes, hogy rögtön jön ez a kérdés, és a mi részünkről pedig mindig egy nagyon tudatos döntés az, hogy azért, hogy az itt zajló munkát mi nem akarjuk egy zavaró, vizuálisan túl sok ingerrel terhelt környezettel. Nyilvánvalóan ki tudtuk volna graffitizni, ha akarjuk már 650-szer, de ezt mindig megbeszéljük a hallgatókkal is, hogy ez az ő alkotóidejüket, alkotókörnyezetüket támogatja, hogy ez ilyen neutrálisan van hagyva.
És vannak specifikusan olyan tereink az egyetemen, meg a vitrinek a bizonyos folyosó szakaszon, amik meg kifejezetten azt a célt szolgálják, hogy a hallgatók meg tudják mutatni egymásnak a munkáikat. Igen, a kiállítási terek azok is megvannak. Illetve ezek át tudnak alakulni időnként, de amikor egy elmélyültebb alkotó folyamat van, akkor nem mindegy, hogy milyen tér az, ami körülvesz minket. Igen, de ez felveti azt a kérdést szerintem, hogy tehát, hogyha neutrálisan hagyunk egy teret, amivel én személy szerint hiszek, szerintem ez jó, vagy fontos irány, de ez feltételezi azt, hogy az, aki benne dolgozik, az értő módon és kreatív és konstruktív módon tudja használni ezt a teret. Mert akkor őt felhatalmazzuk arra, hogy tessék itt egy fehér fal, töltsd meg tartalommal, hívd be a gyerekeidet egy játékba, és alkossatok tereket közösen, és nyilván a gyerekek olyan világokat tudnak elképzelni, amiket valószínűleg én már soha nem tudnék, és ehhez mondjuk a jók a neutrális terek. De ez még egyszer mondom, azt feltételezi, hogy a benne dolgozó kollégák, munkatársak meg tudják tölteni. Mi történik azokkal, akik nem annyira képzettek, hogy ezt meg tudják tölteni? Mit várhatunk el azoktól a kollégáktól, akik mondjuk nem vettek részt vizuális nevelésben, vagy nem ismerik az épített környezeti nevelésnek a módszertani kultúráját? Azzal szembesülünk nagyon gyakran, hogy felkérések érkeznek. Egészen zavarba ejtő felkérések érkeznek hozzánk, hogy ezt meg ezt a teret fessük ki, mert az jó a gyerekeknek. És meg is mondják, hogy pontosan hogy, sőt fényképeket szoktak mutatni, hogy miért szeretnének, és nagyon nehezen lehet udvariasan, kedvesen elhárítani ezeket a kéréseket, és ez mindig azzal jár, hogy megpróbáljuk megbeszélni azt, hogy miért nem lenne ez jó, hogyha úgy lenne, ahogy az elképzelés szerint működne a dolog, mert nem vagyunk egyformák, és a gyerekek se egyformák, és a gyerekek se reagálnak egyformán a dolgokra, és a környezet az támogató kell, hogy legyen. Mondjuk a mi esetünkben, a mi csőlátásunk miatt az alkotáshoz, tehát az egyébként is nagyon sokféle szempontból fejleszti a gyerekeket. Szóval úgy kell kialakítani ezeket a tereket, hogy az lehetőleg mindenkinek jó legyen, vagy ne legyen közöttünk olyan, akinek rossz. És ezért a legszabadon engedőbb módja ezeknek a tereknek az alakítása az mindig a mobil eszközök alkalmazása, nem a digitális értelemben mobil eszközök, hanem minden olyan tárgynak az alkalmazása, legyen az 2-dimenziós vagy 3-dimenziós, ami változtatható, amit nagyon sokféleképpen lehet alkalmazni. Tehát azok a falak, amiket egy speciális festékkel le tudunk kenni neutrális színűre, de az magához vonza a mágnest, az nagyon sokat segít. Azok a falak, amik moshatók, és elé lehet állítani bátran a gyerekeket, vagy meg lehet őket tanítani arra, hogy honnan lehet a rendből elővenni az eszközöket arra, hogy a megfelelő helyen alakíthassák a felületeket, és utána a rendbe vissza tudják vinni az alkotóeszközöket. Ezek például segítenek abban, hogy több legyet üssünk egy csapásra. Tehát ezek a fessük ki, és a szemünk úgy is megszokja típusú dolgok, ahogy a letett dobozod felmerült itt pár perccel ezelőtt. Mert ilyen a szemünk természete, hogy megszokja, a rosszat is megszokja. Annak elejét kell venni. Még ezt sztorit elmesélek. Egyik költözés után maradt 1 vagy 2 kibontatlan doboz. Megtörténik az ember életében, és akkor egy ebéd közben meséltem ezt egy kollégámnak, és megkérdezte, hogy és mi volt benne. És mondtam, hogy nem bontottam ki. Ha 2 évig nem volt rá szükségem, akkor valószínűleg nem véletlenül nem bontottam ki azt a dobozt, úgyhogy ez a doboz már nem része a háztartásomnak. De valóban 2 évig nézegettem azt a dobozt. Persze nem volt szem előtt igazán, de néha-néha azért rátekintettem, néha-néha azért találkoztam vele, és aztán évekkel később jutottam el arra a döntésre, vagy arra a kritikus pontra, vagy kritikus kérdésre, hogy lehet, hogy nekem erre nincs is igazából szükségem erre a dobozra. Egyébként beszélgettünk a beszélgetésünk elején arról, hogy miért nem jó elkésni egy vizuális óráról, mert hogy az elején történnek a dolgok. És az elején történik az is, amikor átrendezzük a termet egy adott eljárás vagy technika
optimális alkalmazhatóságának a szempontjai szerint. És ez vezet például oda, hogyha ezt jól tudjuk csinálni, ha egyáltalán tudjuk csinálni, mert olyanok a körülmények, és jól tudjuk csinálni, és tényleg tudatosan végig gondoljuk, és olvasgatjuk Winkler Márta könyvét, a Kinek kaloda, kinek fészek címűt, ahol ő akkurátusan, fantasztikusan pontos rajzokkal illusztrálja, hogy kell bizonyos tevékenységekhez átrendezni a tantermet, akkor rögtön nincs annyi veszély, mert ha jól helyre tudom letenni, akkor nem borul le, nem áztatja el, nem szúrja meg, nem vágja ketté, nem sérti meg. Szóval, hogy nagyon komolyan összefüggenek ezek a dolgok, például az alkotással. Kedves hallgatók, az épített környezeti nevelésről és a vizuális nevelésről már sokat hallottunk, és még mindig előttünk állnak olyan témák, mint hogy milyen hatással voltak a kisgyermekekre a járványhelyzet, vagy épp a növekvő digitalizáció. Mielőtt ezebe belevágunk, egy felhívást azért engedjetek meg. Ha izgalmasnak és tartalmasnak találjátok az adást és a beszélgetésünket, akkor ne felejtsetek el most feliratkozás, a like és a megosztás gombokra kattintani, hogy másoknak is a tudomására hozzátok, milyen szakmai tartalmat érdemes hallgatniuk. Ha pedig az értesítéseket is beállítjátok, akkor nem csak továbbra is ingyenesen hallgathatjátok a Csomópont podcast adásait, hanem minden egyes frissítésről és hírfolyam bejegyzésről is értesítéseket kaptok a jövőben. Köszönjük, hogy ezekkel is nagyon sokat segítetek nekünk és a Csomópont podcast csatornának, és már is folytatjuk Pataki Gabriálával, Skalicki Judittal és Rekvényi Violával, az ELTE tanító és óvóképzőkar vizuális tanszékének oktatóival. Beszéltünk már arról, hogy a gyerekeknek milyen lehet az ideális iskolai vagy otthoni tanulási tér. Mint tapasztalt kutatókat, meg oktatókat kérdezlek arról a témáról, hogy mi történik akkor, amikor a gyerekek nincsenek benne az iskolában. Például éveken keresztül kibejárkáltak az iskolába a járványhelyzet idején. Tudjuk kutatásokból, hogy vannak olyan jelek, amelyek észlelhetőek a gyerekek kognitív, kompetencia és más típusú fejlődési, tehát vannak fejlődési problémák azokkal a gyerekekkel, akik ebben az időszakban jártak volna mondjuk óvodába, vagy éppen tanultak volna írni, olvasni. Bizonyos hátrányok, adott esetben előnyök is keletkezhettek. Hogyan változtatta meg a gyerekeknek a tanulással és az épített környezettel kapcsolatos percepcióit az, hogy nem volt ebben az iskolában? Elmondhatok előtte egy kutatást, amit az iskolai környezetről, meg az alkotó terekről csináltunk. 886 kisgyereknek elemeztük a rajzait. Erről beszéltetek Tihanyban? Beszéltünk erről Tihanyban, igen. Ez egy nagyon fájdalmas eredmény, amit el tudunk mondani, és ebből mentünk a Covid-ba. Szóval 886 gyereket kértünk arra, hogy rajzolja le azt, ahol ő szeret alkotni. És itt anélkül, hogy a fantáziájukat különösebben befolyásoltuk volna, ezt most a felnőttek számára fogalmazom meg így, mert nem minden gyerek érti ugyanazt ezen a fura mondaton, hogy hol szeret alkotni. Úgyhogy ezt egyértelművé tettük a gyerekeknek, hogy ez mit jelent az ő szempontjaik szerint. És nagyon szép, egységes, nagy mintát tudtunk összerakni, amiből már érdemes következtetéseket levonni. Ebből a közel 1000 gyerekből összesen 4 olyan gyerek rajzolt iskolai környezetet, aki egyébként is ilyen fájdalmas, frontális oktatásról számolt be, mint alkotásról. Tábla előtt álló, éppen... Felelés közben, vagy valamilyen számonkérés. Szóval mindenképpen egy ilyen tudásosztás helyzetet rajzoltak le. Ez tényleg nagyon fájdalmas 4 rajz volt. Az összes többi nagyon sokféle szempont szerint volt megosztható, de anélkül most ezt a rendkívül érdekes rétegződést elmesélném, azért szeretném megemlíteni, mielőtt a Covid kínjaira ráfordulunk, hogy az volt a legfőbb eredmény, hogy a gyerekeknek a 48%-a, tehát majdnem a fele, otthon szeret alkotni. Méghozzá olyan emberek társaságában, akik őt nagyon szeretik. És azt hiszem, 36% volt azoknak a gyerekeknek a száma, akik valamilyen iskolán kívüli környezetben, de a szabadban szeretnek alkotni. Jellemzően valamilyen fák oltalmában,
finom ennivalók társaságában, és még olyan gyerekek is voltak, nem is egy, akik nemhogy vízparton, de vizen, gumimatracon vagy csónakban szeretnek alkotni. Szóval mit mond ez el az iskolai terek viszonylatában az alkotásról, hogyha a gyerekeknek több mint a 2/3 meg se fordul a fejében, hogy azt rajzolja le, azt adja vissza, arról beszéljen, hogy az iskolában milyen jó alkotni. Az nagyon sok mindent elmond. És mit tanultatok ebből a kutatásból? Mi a következtetésetek? Akkor nézzük ezt a részt. Egyfelől azt, hogy a gyerekek üzennek nekünk ezekkel a rajzokkal valamit. És nem biztos, hogy nekünk át kell tennünk az ő otthonaikba az alkotást, amire kényszerűen, amire rákényszerültünk a Covid alatt, de ha így alakul, akkor is inkább meg kell próbálni azokat a környezeteket, amiket ők szívesen használnak alkotásra, vagy inspirálónak találják, azokat modellálni az iskolában. Mindenképpen változtatásra van szükség, ezt üzenték a gyerekek. És nagyon komolyan elkezdtünk gondolkodni a neveléstörténetnek a tanulságain, és most újra szeretném megfogalmazni ezt a döbbenetet, hogy az 1910-es években forradalmi apróságok történtek, és mondjuk a Frené pedagógiának az egyik alapja az, hogy ő Celestine Frené, a felesége írta le, aki az ő vizuális tanártársa volt, ő volt az alkotó pedagógus az iskolájában. Egy pajszerrel bement abba az iskola épületbe, amit kijelöltek neki az első világháború után, és szétfeszegette a lecsavarozott bútorzatot, és szétfeszegette a katedrát is, amiről lehet osztani a tudást, és olyan bútorokkal rendezte be a tantermet, ami a gyerekek alkotásaihoz, és itt nem csak a vizuális alkotásra gondolok, például a szöveg alkotásához megfelelő volt. Vagy ugyanezekben az években a Mária Montessori egészen meglepő, hogy ma még mindig nem tudjuk minden iskolában viszont látni ezt a gondolatot, gyerekméretű bútorokat alkalmazott, és azokat a táblákat, amikre írtak a gyerekeknek, meg a gyerekek, azokat oda tette a gyerekek méretének megfelelően. Vagy Rudolf Steiner elkezdett azon gondolkodni, hogy hogyan kellene a gyerekek fejlődése szempontjából optimális színvilágot létrehozni az osztálytermekben. Vagy sorolhatnám. Tehát elkezdtünk komolyan foglalkozni ezekkel a nem túl régi, de egyáltalán nem tudatosodott változtatásokkal a pedagógiában, amik úgy megmaradtak valahogy, vagy legalábbis nem megfelelő tempóban és ritmusban és lendülettel mennek be a köznevelésbe. Ezekkel megpróbáltunk foglalkozni, és ezeket próbáltuk a hallgatóinkban tudatosítani. Aztán rájöttünk nagyon gyorsan arra, hogy az a rövid inspirációs rész az óráink elején, az nem tud úgy működni, hogyha mindenki a saját környezetében van, és Zoomon próbáljuk kormányozni ezeket az alkotó folyamatokat, úgyhogy meg kell változtatni a dolgokat. És ez jelentett nekünk nagy lökést ehhez a kutatáshoz, meg az, hogy azt vettük észre, hogy elvesztek hallgatóink, hogy egyszerűen nem találtunk hallgatókat. És eleinte csak csodálkoztunk, hogy miért nem jönnek online órákra, majd aztán kiderült, hogy senki se büszke arra, hogy szegény vagy nehéz körülmények között él, és nagyon sokat tanultunk az alkotó terekről akkor is, amikor az derült ki, hogy van egy hallgatónk, nem egy egyébként, de az elsőről így derült ki, hogy erre egyáltalán hogy kell odafigyelni, akinek a háztartásában nincs megfelelő áramellátás, nemhogy internet kapcsolat, amin be tudnak kapcsolódni az óráinkra. Volt egy olyan, akinek egy faluközpontban az önkormányzathoz kellett hetente egyszer elmenni ahhoz, hogy egyáltalán meg tudja csinálni, be tudja adni a feladatait, amiket olyan természetesnek vettünk, hogy adjuk a feladatot, és ők majd elküldik. Szóval, hogy nagyon sokat tanultunk, mire ráébredtünk arra, hogy ezzel foglalkozni kell. De azt hiszem, hogy azt is hozzátehetjük, hogy ez a felmérés, vagy ez az elemzés, amit ezzel kapcsolatban már Viola is említett,
az végeredményben a hallgatóknak sokat segített. Tehát, hogy egyik legfontosabb visszajelzés az volt a hallgatóinktól, amikor ezt a otthoni tanuló és alkotóterek kutatásunkat megcsináltuk, az egyik legfontosabb visszajelzés az volt, hogy ennek a kitöltése milyen sokat segített nekik, hogy átgondolták a saját adott helyzetüket, éppen azt a szitut, amivel éppen küzdenek, akár az áram, a faluközpont, vagy hogy kivel kell megosztani a szobáját, helyeit, és hogy ezt átgondolhatták, megfogalmazhatták saját maguk számára is, leírhatták, ezáltal megtörténtek sok esetben olyan felismerések, amelyek addig csak egy ilyen zavaró, bőr alatti viszkető tényezőként ott voltak, és nem minden esetben, de voltak olyan helyzetek, amikor tudjuk, hogy utána történtek átalakítások, történtek pici elmozdulások, és egy-egy tér jobb lett, vagy egy-egy függönybe került egy olyan helyre, ahova kellett, vagy elmozdultak egy stagnáló rossz állapotból, és már önmagában ez egy segítő helyzet volt ott nekik akkor. Nagyon érdekes volt, hogy volt egy ilyen lelki, pszichés, feldolgozó szakasza is ennek a kutatásnak. Erre nem gondoltunk mi előzetesen. Vagy egyáltalán az kiderült, hogy az a szoba, amiben addig dolgoztak, annál vannak jobbak, vagy hogy a családjuknak a jelenléte az rendkívül pozitív hatással van rájuk, és amikor már kisimult a világ állapota, akkor több energiát fordítottak arra, hogy azokban a terekben töltsenek több időt, ahol jobb nekik. És ezt azért vették észre, mert ezekre a kérdésekre tudtak válaszolni. Sokkal tudatosabbá váltak egyébként a térhasználatban. És ez az egyetemen, az óráinkon is egyértelműen látszik. Az a kutatás, amit említettél, Gabriella, amelyben ezt a 886 gyermeket vontátok be, és rajzoltattátok le azzal kapcsolatosan, hogy hogyan és hol szeretnek alkotni. Szerintetek ez inkább azt az üzenetet hordozza, hogy a gyerekek szeretnek otthon lenni, és szívesen tanulnak otthoni környezetben, vagy éppen természeti környezetben, vagy az inkább egy kritika az iskolai környezetekkel szemben? Szerintem mind a kettő. Vagy C mindkettő. Uh-huh. Ez jelentheti azt is egyébként, hogy mondjuk akár ilyen szempontból lehetett az egy jó hatás, hogy a gyerekeknek otthon kellett tölteniük az idejüket, és otthon tanulhattak, otthon alkothattak? Én nagyon komolyan összehasonlítottam a COVID előtti fél évzáró munkáikat a hallgatóknak a COVID 3 fél évével. És megnéztem, hogy a vizuális képességek fejlesztése vagy fejlődése szempontjából mennyire voltunk eredményesek. És nem tudom büszkén kijelenteni, de nagyon tárgyilagosan azt tudom mondani, hogy rettentően sokat romlott a hatékonyság ezekben az években. És nem csak, hogy rettentően sokat romlott, azóta is nagyon nehezen tudjuk elérni azt a színvonalat, amit a COVID előtti évben még el tudtunk érni. És ez talán jelentheti azt is, hogy nem csak a hallgatók világában, hanem a gyerekek világában is extrapolálhatóak ezek a kritikus állapotok, vagy problémák? Én nem mernék ilyen kijelentést tenni, mert nagyon erősen benne vagyunk a pedagógus képzésben, és abból az aspektusból tudjuk jól figyelni a dolgokat. Még egy téma szerintem szorosan kapcsolódik ide, az a tárgyalkotás és a tárgykultúra. Ugye említetted, hogy maketteztetek, modelleztétek mondjuk egy jövő vizuális szaktantermét. Azt írtátok ebben a kötetben, amiről már többször volt szó, hogy az épített környezeti nevelés ugyan új pedagógiai terület, emiatt a vizuális kultúra területének még mindig didaktikájára erősen épít, de ahhoz, hogy az óvodában a gyerekek életkori sajátosságainak megfelelően a belső világokat ki tudják valahogy projektálni, ahhoz a tárgyalkotás, meg a képzőművészeti tárgyú alkotás, kifejezés egy jó eszköznek tekinthető. A szakmai életem egy részét azt a tárgyalkotás, alkotópedagógia világában töltöm, úgyhogy ebből az irányából kérdezem, hogy mik ennek a kisgyermekkori és óvodai kifejeződései, tehát hogyan történik a tárgykultúra és az alkotás élményének kialakítása óvodában és kisgyermekkorban? Hogyan történik ez a gyakorlatban? Hát lehet beszélni arról, hogy hogyan történik, meg arról is lehet beszélni, hogy hogyan történhet.
sőt, arról is lehetne beszélni, hogy hogyan történhetne. Hogyan kellene történnie talán. És tudok megint konkrét kutatásokat idézni, amiket elvégeztünk azért, hogy hitelesen tudjuk mondani azt, hogy merre lenne jó haladni. Egy 40 évvel ezelőtti kutatást ismételtünk meg nemrégiben, és egy picivel több mint 1000 gyereken néztük meg azt, hogy a vizuális képességeik hova fejlődtek, vagy mennyire fejlettek ahhoz képest, hogy a 70-es években milyen volt az óvodáskorú gyerekek vizuális képességeinek az állapota, és azt vettük észre, hogy ugyan megváltoztak a körülmények, és megváltoztak a körülmények, de a gyerekeknek a vizuális képességei már nem mutatják azt a fejlettségi szintet, mint amit akkoriban mutattak. Nagyon komolyan kell venni azt, hogy azért, mert félünk bizonyos dolgokat megszervezni mondjuk az óvodában, vagy nincsenek megfelelő körülményeink, azok azzal járnak, hogy a gyerekek bizonyos képesség elemei vagy kompetencia elemei nem fognak megfelelően fejlődni. Ki lehet menni a szabadba, és lehet ott építeni olyan dolgokat, amiket benn egy tanteremben nem lehet megcsinálni. Az itt előbb említett építés már óvodai környezetben is nagyon könnyen megvalósítható. Ezeknek azt hiszem, hogy inkább az előtérbe hozása lenne a fontos. Például az, hogy minden óvodában rendelkezésre áll építőkocka, ott van minden egyes csoportszobában a fakocka. Azonnantól már kezdve csak és kizárólag az óvodapedagógus beállítottságának a kérdése, hogy ő ezt előveszi-e, vagy csak a szabadjáték során adja oda, hogy hát építsen, aki szeretne, vagy pedig építe köré egy foglalkozást és bevonja. Tehát, hogy igen, nagyon sok esetben nehéz, és csak abból tudunk főzni, ami ott van, és nagyon sok megkötöttség és anyagi és egyéb infrastrukturális problémákkal küzdenek az intézmények, de sokszor még azt se használják ki, ami ott van. Tehát nagyon fontos arra is felhívni a figyelmet, hogy mennyi mindent tudunk. Ez egy pici szemléleti átfordulást igényel, vagy az, hogy bizonyos eszközöket merjünk kivinni a szabadba. Ez is egy ilyen nagyon berögzült dolog, hogy bizonyos vizuális tevékenység csak bent, asztalnál ülve végezhető. Milyen szempontból, és ezekkel a közös megmozdulásainkkal is mindig ezt is a hallgatóinknak a figyelmébe irányítjuk, hogy nem. Sehol sincs leírva, hogy rajzolni már pedig asztalnál ülve lehet. Vagy festeni, vagy építeni, vagy makettezni, vagy agyagozni, vagy bármit. Sokkal szabadabban kezeljük így is a tereket, hogy adjunk az alkotásnak lehetőséget erre. Egyébként meg maga a térben alkotás az egy teljesen más folyamat, mint a 2 dimenzióban való gondolkodás. És itt kapcsolnék rá arra a komplex ábrára, amit most Gabriella vett elő a papírjai közül, mert a könyvben is szerepel egyébként. Picit kihangosítod, hogy mi szerepel azon az ábrán, hogy lesz a 2D tervezésből a 3D tervezés, hogy lesz egyáltalán 3D tárgyalkotás, és az alkotás és az ábrázolás, az hogyan alakul ki mondjuk óvodás kisgyermeki korban? Az is nagyon fontos kérdés, hogy mi van előbb, ahhoz képest, hogy a gyerekek mennyit tanulnak. Először van az ötlet, amit meg akar csinálni az a kisgyerek, vagy először van a csinálás, amiből aztán majd lesz valami ötlet, ami szerint tovább tud menni valamilyen produktum felé. Ezek nagyon fontos kérdések, és akkor jöttünk meg ahhoz az ábrához, ahol tulajdonképpen csak összefoglalni szerettem volna azt, hogy a gyerekek személyiségfejlődése szempontjából az alkotás dimenziói, az, hogy síkon, térben, vagy esetleg a viola szakterületébe is már belekapva 3-4 dimenzióban is tudjanak alkotni, mert mozgás van már abban, amit ők ki tudnak fejezni, vagy az idődimenzió is szerepelhet egy ilyen munkába. Hát nem kevés animációs játékot láttunk már kicsi gyerekekkel. És itt arról van szó, hogy el kell különíteni az ábrázolást a kifejezéstől. Az ábrázolás az nagyon nagy kényszer, több 100 éve, hogy hasonlítania kell a valóságra, annak a dolognak, amit a gyerekek alkotnak. De tulajdonképpen
mi a belső képeiket, az önkifejezésüket is szeretnénk támogatni, és benne van a nevében, hogy ez egy kifejezés, ez nem egy ábrázolás. Mi nem várhatjuk el a kicsi gyerekektől, hogy rögtön királykisasszony tudjanak rajzolni, bár nagyon jó, hogyha megerősítjük őket egy-egy séma kialakulásában, mert az is a vizuális képességek fejlesztésének, fejlődésének az útjába van benne. De nagyon kell, hogy legyen önkifejezésük, hogy tudjanak a saját belső világukkal előhozakodni. Vagy vegyük észre azt, hogy a nyomhagyás az egy öröm. Az, hogy rohangálni tud egy gyerek, hogy meg tud tapogatni dolgokat, az egy örömforrás egy kisgyerek életében, és az minden, ami öröm, az fejlesztés is. És az is fontos, hogy ezek a dolgok, ezek spontán indulhassanak el. És hogyha éppen nem indulnak el spontán, akkor olyan kezdeményezéseket, és ne pedig parancsokat osztogassunk, amik beindítanak, így bepöccintenek egy-egy alkotó folyamatot, amiben tudjunk visszalépni, és hagyjuk a gyerekeket elmerülni. És nem mindig csak irányítással hagyjuk, hogy alkossanak, hanem segítsük őket abban is, hogy bizonyos anyagok, eszközök használatával ők játszhassanak. Tehát az építőkockák, amikről a Judit beszélt, azok nem csak építésre valók, hanem az a kocka, amit az ember a kezébe fog, vagy az a fadarab, az lehet királyfi, vagy tenger. Nagyon sokféleképpen lehet használni a tárgyakat. És hát általában az van, hogy megszakadnak ezek a folyamatok, ha nem jól kormányozzuk őket, vagy nem jó mederbe tereljük őket, és mondjuk az az optimális, hogyha a firka az egy formává tud alakulni. A rajz az 3D-ben valamilyen szoborrá tud alakulni, vagy egy építménnyé tud válni. És a terv az meg valamilyen funkciót tud kapni, és abból valami tárgy tud lenni. Tehát, hogyha a kétdimenziós oldalon nézem, mondjuk a gyerekek alkotásait, akkor ők firkálnak, aztán később már rajzolnak, az már az ábrázolás felé vezet, és terveznek. Az is egy nagyon fontos állomása ennek a kétdimenziós világnak, és ez a 3 dimenzióban a formákból terekké, szobrokká, tárgyakká, és végül funkcionáló tárgyakká tud alakulni. Tehát ez az az ív, amit ideális lenne minden gyerek számára lehetővé tenni, hogy bejárhassa. Én abban bízom, hogy az elmúlt időszakban kimondott szavak, azok egy beszélgetésé tudtak itt ábrázolódni, és a kifejezésetekből lett egy nagyon jó beszélgetés, és végül lett egy nagyon jó adás. Zárókörben azt kérdezném tőletek, mint mindig mindenkitől, hogy hogyan lehet hozzátok kapcsolódni, hogyan lehet titeket megtalálni, és mi a következő nagy dobásotok, a nagy kutatásotok, projektetek, amiben esetleg várjátok az együttműködők segítségét, vagy együttműködőknek a telefonhívását, e-mailjét. Hát minket mindig meg lehet találni az ELTE-TÓK vizuális nevelési tanszékén. Kitaláltunk egy képletet, ez a 3-6-12+, és ebből mindenféle hashtageket szoktunk alakítani, ahol hát nem vagyunk elég jók abban, hogy még dokumentáljuk is eléggé a munkáinkat, de azért itt-ott felbukkannak képi reprezentációi azoknak a dolgoknak, amiket csinálunk. A 3-6-12+ úgy kell érteni, hogy a mi pedagógus képzőseinknek a célkorosztályai szerint a képzéseinket rejtik ezek a számok. 3 év alatt vannak a kisgyermeknevelők, akik nálunk vizuális nevelést tanulnak. 3 és 6 év között vannak az óvóképzőseinknek a célkorosztályába tartozó gyerekek, és 6-12 évesek a tanítók, illetve a vizuális nevelés műveltségterületes hallgatók, és így áll össze ez a 3-6-12, és ha ez nem lenne elég bonyolult, akkor még egy pluszt is hozzátettünk, mert időközben lett
vizuális kultúra leánykori nevén rajztanárképzésünk is, ahol már a nagyobb gyerekek is számítanak, de akkor már nem akartunk több számot beletenni, és így lett a 3612+, tehát a hashtag 3612+ és valami alapján mindig meg lehet találni bennünket az Instagramon. Ennek kiegészítéseként 2 projektünket említeném, mert ezért viszonylag gyakori az, hogy együttműködünk különféle intézményekkel, akár más képzőhelyekkel, vagy pedig oktatási intézményekkel. Az egyik projektünk, aminek most már egészen sok állomása volt, ez a Minimal Human Space sorozat, amiben a minimális tér mennyiségekkel, minőségekkel foglalkoztunk. Ennek már számos állomása volt, ennek mindig valamilyen olyan térinstalláció, téri kísérlet sorozata része, amelyben megpróbáljuk azokat a legkisebb téri egységeket megfogalmazni, megépítve azokat, amelyek egy-egy bizonyos tevékenységhez, legyen ez alkotás, tanulás, tanítás, vagy a mindennapi élet tevékenységeihez szükségesek. Tehát ez egy ilyen tértudatosító, térhasználattudatosító sorozat, és szerintem az alkotóterek kutatását is fontos szerintem még megemlíteni, mert ez is egy ilyen folyamatos vonulat, és ide a Viola doktori témája kapcsolódik legszorosabban. Azt hiszem, hogy ennek is lesz még több állomása a következő években. Igen, hátha. Igen, nekem pedig most a felsorolt projektek mellett ez a legfontosabb fókuszom. A doktori kutatás részeként pedig egy saját mérőeszköz kifejlesztésén is dolgozom, ami ezekre a személyes alkotóterekre kérdez rá. Kedves Gabriella, Judit és Viola, nagyon köszönöm az időtöket, és ezt a hihetetlen tudást és energiát, amit behoztatok ma ebbe a szakmai csomópontba. Mi is nagyon köszönjük, és reméljük, hogy értelmezhetők ezek a szenvedélyes mondatok, amiket elkezdünk valahol, és aztán valahol teljesen máshol fejezzük be. Én ezt imádom. Főleg rám Én ezt imádom. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm mind a hármatoknak. Köszönjük szépen. Kedves hallgatók, köszönjük, hogy velünk tartottatok ebben az inspiráló beszélgetésben. A mai osztálytársaságunkban Pataki Gabriellával, az ELTE tanító és óvóképzőkar vizuális tanszékének tanszékvezető egyetemi docensével, valamint Skalicki Judittal és Rekvényi Violával, a tanszék oktatóival beszélgettünk a vizuális nevelésről, az épített környezeti nevelésről, a tárgyalkotásról és a tanulási terek transformációjáról. Ők itt mindannyian olyan elhivatott szakemberek, akik nap mint nap azon dolgoznak, hogy az épített környezeti és vizuális nevelés a legkisebbek számára is értékes és élvezetes legyen. Úgyhogy kifejezetten hálás vagyok nekik még egyszer, hogy idejüket és tudásukat nem kímélve eljöttek hozzánk. Ha tetszett az adás, osszátok meg velünk véleményeteket, kérdéseiteket a Csomó.podcast közösségi oldalain, és iratkozzatok fel a podcast YouTube, Spotify vagy Apple Podcast csatornájára. Zárásképpen pedig ne felejtsétek, a tudás a kapcsolatainkban rejlik. Beszélgessetek, kezdeményezzetek párbeszédet, és gazdagítsátok a közösségi médiátokat, valamint a személyes kapcsolati hálótokat a Csomó.podcast adásaival. A mai csomópontunkat elhagyva mindenkinek további biztonságos közlekedést és kellemes utat kíván az adás szerkesztője és műsorvezetője, Farkas Bertalan Péter. Ez volt a Csomópont, Magyarország első tudásmenedzsment podcastje. Ha tetszett az adás, keressétek a Csomó.podcast csatornát a YouTube-on, Spotify-on, Apple és Google Podcasten, a Learnitech Design oldalait pedig a Facebookon és a LinkedIn-en. Köszönjük a figyelmeteket, kapcsolódjunk és tanuljunk egymástól legközelebb is!